Life business vagy sportcoach? Az elmúlt években sokszor hallottuk már ezeket a kifejezéseket, hogy mit jelent pontosan a coaching és ki a coach, vagyis a fejlesztő. A következő percekben erről beszélgetünk. A coaching, mint a tanulás, változás, megújulás céljából folytatott párbeszéd coach és ügyfél között Magyarországon először a 90-es években jelent meg, de az igazi áttörés leginkább a 2005 és 2010 közötti időszakra tehető. Maga a coaching szó pedig pár évvel ezelőtt vált széles körben ismerté, mind szervezeti kontextuson belül, mind azon kívül. Ezt a személyiségfejlődés egyik leghatékonyabb eszközeként tartják számon. Korábbi felmérések azt mutatják, hogy az ügyfelek közel háromnegyede középvezető, de vállalkozók és munkanélküliek is igénybe veszik a coachok szolgáltatásait. A kutatásból az is kiderült, hogy a tanácsadók általában több diplomás szakemberek, akik folyamatosan képzik magukat. És a témával kapcsolatban pedig vendégünk a stúdióban Papp Nóra, Life és Business Coach. Kezdett sokan üdvözlöm. Life és business coach, a coach az nem egyenlő a pszichológussal, illetve a pszichiáterrel? Nincs hasonlóság a kettő között? Nagyon minimális átfedések lehetnek, viszont maga a coach szó edzőt jelent. Vannak minimális pszichológiai alapismeretek is, ami azért erősen ajánlott egy ilyen végzettségű szakembernek, viszont a coaching szónak az eredete oda vezethető vissza, hogy a sportban kezdődött. Eredetileg az élsportolók mellett volt egy ilyen mentális edző, aki segítette őket a versenyekre, a felkészülésben. Majd átterjedt az üzleti életre, hiszen a vezetők számos kihívással és leterheléssel szembesülnek, és egy ilyen mentális edző valóban számukra is hatékony, egyénre szabott segítséget tud nyújtani. Tehát akkor mentális edző, igen. Hogyha a life coachingról beszélgetünk, akkor hol van az a pont ön szerint, amikor érdemes life coachhoz fordulni? Hát gondolom itt akkor életbéli problémák adódhatnak, ugye? Valószínűleg, hogy egy probléma vagy egy nehézség fogja elindítani az illetőt, aki nyit a coaching felé. Az az érdekessége, hogy nem mondhatjuk azt, hogy valamilyen erős lelki betegség szükséges ahhoz, hogy valaki coachhoz menjen. Tehát nem depresszióról van nem, szó. Nem, egyáltalán nem, hanem lelkileg egészséges állapotban lévő személyekről beszélünk. Azért mondanám ezt olyan könnyedebbnek, mint akár a pszichológia, mert sokszor tapasztalják az egyének, hogy ha családtaggal, vagy ismerőssel, barátokkal beszélgetnek a nehézségeikről, sok esetben ugyanazon a kerékvágás mentén gondolkoznak. Itt jön képbe a coachnak az a szakmai külső szemlélete, ami segíti az illetőt abban, hogy akár másképpen rá tudjon nézni arra a megakadásra, vagy arra a kérdésre, amit nehézségként él meg éppen, illetve abban is segít, hogy hogyan tudja magát tudatosan tartani azon az úton, és hogyan tudjon cselekedni, hogy ténylegesen elérje azt a célt, azt a változást, amit szeretne elérni. Mondjon nekünk néhány problémát. Szerintem ezt csak így fogjuk tudni megérteni. Igen. Eddig vagy olyan... Példát. Hogyha a gyakorlati szintet nézzük, nagyon sok embert érint az önbizalom. Illetve az, hogy mennyire ismeri önmagát. És a life coachingnak mondhatnám azt is, hogy mindegy, hogy melyik problémával foglalkozunk az ügyfélnek, sok esetben az önbizalomnövelés és az önismeret növekedés automatikusan együtt jár egy ilyen közös munka során. Ezt mondhatjuk úgy is, hogy ha valakinek nehéz beosztani a munkahelyi és magánélet idejét, vagy helytállni a munkahelyen és a családi életben is szülőként, vagy hogyan tudok lépéseket tenni azért, hogy meg tudjam valósítani önmagam. Ilyen és ehhez hasonló kérdések foglalkoztatják az ügyfeleket, akik teljesen egy normál állapotból egy baráti, négy szem közti bizalmi beszélgetésre érkeznek a coachhoz. Ha jól tudom, ráadásul nem is a coach mond alternatívákat, hanem rávezetik az ügyfelet, ugye, arra a tanácsadót.
kérőt, hogy találjon megoldást. Valóban így van, hiszen a tanácsadás az véleményem szerint egy függőségi viszonyt alakít ki a megbízó és a megbízott között. Tehát mindaddig kap információt az illető, amíg kérdez. Viszont nézzük a coachingnak a menetét. Én, mint coach, nagyon sokat kérdezek, és segítem az ügyfelemet abban, hogy az a téma, ami vagy nehézség foglalkoztatja, azoknak az információit úgymond kitesszük az asztalra, és számára lehet, hogy egy-két feladat útján, amit adok neki menet közben, olyan felismerések és megértések születnek önmagával szemben, amit ugye nem én mondtam meg neki közvetlenül egyenesen. Maga ez a tanácsadás egyébként hogyan zajlik? Hány alkalmas van olyan, hogy éveken keresztül tart? Azt gondolom, hogy akkor ez nem egy hatékony coaching, hogyha éveken keresztül tartana egy magánszemélyre nézve. Nincsen általános recept, hiszen mindenkinek más a személyisége, más a problémájának vagy a kérdésének a fajsúlya, ezért azt szoktam mondani, hogy mindig az ügyfelem dönti el, hogy jön-e egy következő alkalomra vagy sem. Az én hitvallásom az, hogy minél kevesebb alkalommal érjük el azt a célt, amit megfogalmazott az ügyfelem. Mikor tekinthető sikeresnek egy ilyen tanácsadás? Akkor tekinthető sikeresnek ez a folyamat, hogy amit meghatároztunk az első beszélgetés során, hogy mi az a konkrét cél, amit szeretnénk elérni, néhány alkalmas beszélgetés során azt mondhatjuk az utolsó alkalommal, hogy igen, ez a hétköznapi életében is ténylegesen megjelent és tapasztalja azt az eredményt. A business coach az mennyiben különbözik a life coachtól? Hát gondolom ott is van egy alapvető probléma, amelyen nem tud tovább jutni az illető és segítséget kér. A business coaching az üzleti életben van jelen, közép és felső vezetők körében. Számukra is egy egyénre szabott fejlesztést nyújt, és abban más, hogy nyilván a munkahelyi életnek a kihívásai és a számos vezetői feladat nehézségei jelenhetnek meg az ügyfél részéről problémaként, amit ha úgy érez, hogy szeretné fejleszteni magát, hogy még hatékonyabban és sikeresebben tudjon helytállni a számos kihívás közepette, olyankor szokott ilyen egyéni fejlesztést igénybe venni egy vezető. Itt is tudna mondani példát? Igen, tipikusan olyan probléma például az időgazdálkodás. Mennyire tudja úgy beosztani az idejét, hogy azokat a feladatokat, amelyeket neki szükséges ellátnia, el tudja ellátni. A delegálás az, hogy át tudok-e adni alkalmazottaimnak olyan feladatokat, amelyek már nem az én hatáskörömbe tartoznak. Felismeri ezt a vezető? Mer-e bizalmat adni? Ki tudja-e építeni azt a csapatot, akik tudnak levenni a válláról azért, hogy ő mindenképpen azokra a vezetői szintű feladatokra tudjon koncentrálni, ami az ő kompetenciáját igényli. Ön szerint egyre elterjedtebb egyébként a coachingolás? Igen. Így fejezik ki magukat? Coachingolás? Igen, maga a folyamat a coaching. Szerintem Kelet-Magyarországon is egyre terjedőbb, és azt tapasztalom, hogy nem csak szakmai szempontból nézik ezt, akár a vezetők, akár a magánszemélyek, hanem aki az életében így megáll egy pillanatra, és elgondolkozik azon, hogy hogyan szeretnék élni én a jövőben, mit szeretnék megtapasztalni, olyankor lehet, hogy megtalálja a coachingnak a lehetőségét, hiszen ez abban is segít, hogy egyensúlyba hozzuk azt, hogy ki vagyok én, és milyen ráhatásom van arra, hogy a jövőben milyen életet szeretnék teremteni magamnak. Akár magánéletben, akár a munkában. Köszönjük szépen, hogy itt voltál. Én is köszönöm.